Most péntek délután van, és jelen pillanatban szörnyű hírek érkeztek ide Devecserre. Az egyik sérült, belehalt sérüléseibe, így már 5-re növekedett a halottak száma, sőt, legújabb információk szerint a devecseri sportpályánál megtalálták egy újabb ember holttestét, így már 6 főre emelkedett a halottak száma a devecseri és kolontári iszapkatasztrófa következtében. Minden területen kell segíteni, nagy szükség van rá. Hétfői napon, amikor tartottam a hittanórát, és gyerekeknek kis elsőségében arról beszéltem, hogy vannak esetek, amikor Isten másképp szeret minket, ugye, mert kis gyerekekről kezdve ez a lényeges dolog, az élet legfontosabb dolga, hogy teljes mértékben átélni azt minden körülmények között, hogy Isten szeret bennünket. És a kisgyereknek éppen ezt tanítottam, miközben berohan egy tanár, és mondja, hogy valami árvíz van. Mondom, ez nem lehet, hát nem esett eső semmi. És már akkor rohantak a szülők és a tanárok, és vittük át a gyerekeket a másik iskolába, ami magasabb ponton van. És Istennek hála, ahogy kijöttünk, látjuk, hogy a vörösiszap nyomul fönn az utcába, ide a plébánia felé, mert a plébánia és az iskola egymás mellett van. És hát már készültünk itt is, hogy gyorsan a pinceablakokat bezárni, mert ott mélyen van, ugye befolyhat nem tudtuk mi ez a vörös színű anyag. És akkor, hála Istennek, itt a plébánia mellé van beépítve a családok háza. Éppen az iskola sarkánál, az van, ha innen nézzük balra, föntről, jobbra a plébáni családok háza, ott megállt az iszap. Ide nem jött be, viszont tudjuk, hogy van egy Jézus-ösvény is, ami érinti Devecsert. A názáreti ház részt, viszont azt 1,5 hektárnyi területet frissen telepített biblianövényekkel, azt mind elsodorta. Azonnal elkezdtük a mentést. Láttuk, hogy emberek kiabálnak a tetőablakból ki, és hát ez úgy menekültek meg, hogy voltak, akik barátok, tehát a rendőrök nem mertek egyáltalán bemenni. Egy-két áldozatos gazda markológépekkel bementek, ugye a iszapban nem tudták, hogy ki tudnak élni, a motor ellepte a traktornak az iszap, és akkor történt az, hogy akik vadokkal, fiatalokkal még be lehetett menni, és egy pár áldozatos ember, elértük azt, ugye én segítettem a leemelésbe, a markológépekkel hoztak embereket, kisgyerekeket, szülők volt, ahol egy kisgyerek volt egyedül a lakásban, egy 5-es kisfiú, és volt annyi lélek jelenléte, hogy följebb mászott, de ő is megsérült, tehát kis minisztránsom. Tehát itt emberi volt, 2,5 órát vártak fönn a tetőn, a kisgyerek, 2 kisgyerekkel, a nagymama és az anyuka, hogy itt Devecserben, ahogy a rendőrség értesítek, próbálták, hogy nincs egy hangos bemondó, vagy valami, ez egy döbbenet város részéről is, hogy mire a rendőr értesítek, ma ott is volt a lavina, tehát nem tudtak, az legtöbben nem tudott kijönni, és azok sérültek jobban, akik éppen a kertben voltak, de és hát hála Istennek, itt Devecserben ezzel a nagy összefogással, életkockáztatással sikerült az, hogy itt senki nem halt meg. Az iménti percekben az a hír terjedt el itt a faluban, hogy újra átszakadt a gát, és éppen ezért emberek tucatjai százai kezdtek el menekülni itt a domtetőre. Egyelőre viszont nincsen információnk arra, hogy valóban megtörtént újra a tragédia.
Devecser azon részén, amelyet talán a legjobban pusztította a hétfői Bőrövica-áradás. És hogy a lakosok milyen védőfelszerelést hordanak, azt jól meg lehet nézni. Gumicsizma, kesztyű és a szájat eltakaró maszk is abszolút alapöltözéknek számít ezen a héten Devecseren. Azokat például megfigyelni abban az iszalba, akik hát van az a munka. Hát ugye vannak, akik azt mondják, ugye, hogy teljesen el kellene dózerolni ezt az egészet, de itt fennáll a másik kérdés, hogy mi lesz a kerten, mi lesz az udvarban. A kapzsiság még 89 körül még építették ezt a tározót, tehát nem volt elég, ami már ott volt, hanem és be a lakók felé. És hát sajnálom, hogy én is már régóta itt vagyok, de ezt nem tudtuk, hogy katasztrófavédelmi területen lakunk. Hogy itt, hogyha ez a tározó megömlik, és jöttek mérések korábbi években is. Voltak, akik figyelmeztették, de ugye én nem figyeltem annyira híreket, hogy igazából egy ilyen katasztrófa bomba volt a közelünkben, ami bármikor időkérdése volt, egy ennyi idő alatt ugye ez a marmanyag, el lehet gondolni, hogy nincs olyan anyag, ami ennek szinte ellenállna. Tehát semmi plusz védőgát, egy 60 méteres betongát, vagy valami semmit nem építettek, inkább jelenségre fordították ezt a dolgot. Jelen helyzetben, tehát a tegnapi nap már egy kis vigasztalás volt, hogy ezekkel magas nyomású mosókkal, tehát eszméletlen sok ember dolgozott Kolontáron, és a Dalmasszonnyal mentünk ki, ott volt már évajnok, ugye az elnök Orbán Viktor már reggel itt volt, és az kicsit megnyugtatta a kedélyeket, mert nagyon lázadtak az emberek, hogy semmit nem információt, ugye. Akkor azzal telt a délutánom, estém, akkor a saját kocsimra csináltam egy hangszórót, és hogy körbejártam itt a falut. Az egyik fiúval meg Kolontán is, mert senki semmit nem tudott, hogy az ivóvízkészlet jó, tehát alapinformációk, ugye, hogy hova lehet menni, hova nem, milyen hatású az anyag. És hát a legdöbbenetes voltam, pár óra után tudtam, meg itt a mentéssel voltunk elfoglalva, hogy Kolontáron meghaltak emberek. Az első nap idejött hozzám a katasztrófavédelmi atya, akihez képzése van erre Kógálfáról. Nekem nagyon-nagyon fontos volt, és a Magyar Katolikus Caritas. Embertelen sok felajánlás érkezett. Tehát ez a két falu soha nem kapott még ennyi szeretetet. Én nekem nagy lelki erőt az, tehát az a gesztus és minden pici jelzés, akár e-mailben, akár telefonon, és hát az csak másodlagos. Tehát nekem a legnagyobb segítségek azok, akik személyesen jöttek. Meg a fő tevékenység károsultak befogadása, meg katasztrófavédelmisek, rendőrök, altatások. A rend olyan értelemben, hogy normális élet egy család akkor ér helyre, megépítik neki az új házat. A legtöbben nem mennek vissza, és otthonukban lakhatnak az emberek, fűthető, közülben ellátott otthonokban laknak. Ennek több hónap az ideje. Tudjuk, hogy csepp a tengerben, de mi lejöttünk Devecserre, vettünk önöknek, Devecserieknek 108 liter vizet, ásványvizet, és hoztunk ruhákat is, amelyeket majd az interjú után át fogunk adni. Köszönjük szépen! Köszönjük. Magyar Katolikus Caritas első pillanattól velünk van, segített, és ezt kérném szépen, hogy azon keresztül támogassanak minket, aki közvetlenül akar, plébániának a számla számára is elküldheti a támogatást, ugye készülünk már az új építésekre. Ennek a honlapja a jézusosfény.hu, ott megtalálhatók a számlaszámok, vagy több levelező listára ezt már feltettük, és én azért kérem, mert vannak megbízhatatlan gyűjtések, és ezért jobb szeretjük, hogy ami
tisztán oda megy azoknak, mindenféle más levételen pénz nélkül oda megy, ahova arra szükség van. Felfoghatatlan, érthetetlen és borzasztó fájdalmas. Ez ma Devecser és ez ma Kolontár. Kettő olyan település, amelyen egy hete még lehet mondani, hogy mindenki boldog volt. Ma már Kolontár gyakorlatilag nincsen. Az emberekkel keresik, szeretnék tudni, hogy kik a felelősek, hogy ezt az elképesztő tragédiáját. Marti Zoltán kartát látták az Itt.hu-tól és a Mária Rádiótól.